Többször megkérdeztem tőle, hogy apa, meséld már el, hogy volt az a ti vereségetek? Meazza mehet oda a mérkőzés végén a díszpáholyba, hogy LeBron köztársasági elnöktől átvegye a kupát. Jobbak voltak, de hogyha komplett csapat van, akkor legalább meg lehetett volna szorítani, és akkor bármi lehet. A tanítvány túlszárnyalt a mesterét? Pontosan. Minden olasz játékosról elmondhattuk, hogy legalább egy magyar edzője volt. Gól!